A lakásomat akartam el. És elhelyezése után fél évvel panaszosunkhoz csöngetett a postás. Kaptam tőlük egy számlát, egy darab csekkel, ami innen alulról hiányzik, hogy fizessek be 16.200 forintot, mert 5 hónapig hirdették az én lakáselladásomat, én hirdetésemet. A hölgy természetesen nem akart fizetni, hiszen az oldal, amin hirdetett, ingyenes volt. Igaz, csak 30 napig. Mivel az elérhetőségem ott volt, telefonon felhívtak, hogy én már pedig regisztráltam, és beolvasták, hogy a lakásomat tettem fel, hirdettem, és akkor mondtam, ez valóban így volt. Mondom, de hát ha erre vonatkozik, mondom, akkor miért 5 hónap után kapok egy számlát, miért nem már is az első hónap után küldik nekem a számlát, hogy ennyibe került 1 hónapra a hirdetésem, és utána én eldöntöm, hogy akarom-e 5 hónapig még hirdetni, vagy nem. Ezzel gyakorlatilag egy adósságcsapdába esik az ember, mivel 2 választása van. Most vagy kifizeti a hirdetést, amit még ha jogellenesnek is tart, de ki kell fizetni, vagy nem fizeti ki, és akkor folyamatosan tovább pereg a hirdetése. Ez volt tehát korábbi riportunk rövidített változata. Panaszosaink hiába próbálták a céggel, illetve annak a vezetőjével felvenni a kapcsolatot. Nekünk sikerült. A cég képviselője azt mondta, ha kiszolgáltatjuk a hozzánk forduló panaszosok adatait, szívesen válaszol a kérdésekre. Ezt persze mi nem tettük meg. A panaszok a riport után folyamatosan érkeztek szerkesztőségünkbe. Az egyik hölgyet felkerestük, aki vállalta, hogy telefonon közli adatait a cég képviselőjével, így talán választ kap kérdéseire. Most ennek a beszélgetésnek látják a szerkesztett változatát. December 31-én tettem föl az oldalra, és április 6-án kaptam az első számlát. Én látom az ön regisztrációját, látom azt, hogy milyen levelek mentek ki. Folyamatosan ment 12. hónap 31. óta önnek levél, nem csak 7 naponta, hanem a 27. napon hirdetésének a 27. napján kiment egy hirdetés nevezetű levél, amiben tájékoztatjuk önt, hogy 3 nap múlva lejár az ön hirdetése. Lehetősége lett volna önnek a felszólító levélre reagálni, illetve nem is felszólító levél, tehát egy tájékoztató levél, hogy 3 nap múlva lejár az ön hirdetése. Jó, szeretném látni azt a levelet, elküldené nekem azt a levelet, ami beállít, tehát az eredetit, azt a újra. Fogom a cégnek, hogy milyen eredetit. Hát azt a levelet, amiben állítólag közölték, hogy 3 nap múlva lejár az ingyenes hirdetésem. Én ezt úgy gondolom, hogy ezt megtekinthetően bármikor, tehát van ennek egy felhasználói fiókja is. Tehát a cég, mi nem küldünk levelet eredetibe, mi elektronikusan küldünk, mivel a maga a szolgáltatás is elektronikus. A cég csak a saját oldalán, a hirdetők felhasználói fiókján keresztül kommunikál ügyfeleivel. Állítólag ide érkezett az a levél is, ami felhívja a hölgy figyelmét, hogy hirdetése hamarosan fizetőssé válik. Nem találtuk meg. Önök is láthatják, hogy a rendszer csak 2 opciót ajánl fel, vagy olvasni lehet a levelet, vagy válaszolni rá. Törölni nem. Legyen kedves ismételten elküldeni azt az e-mailt, amit állítólag már egyszer elküldött nekem, mert ugye abban meg lesz, hogy ez egy másolat, és mikor volt az eredeti küldés. Jó? Megkérhetem erre? Én jelezni fogom ezt a cégnek, hogyha ön úgy gondolja, akkor nyilvánvalóan, de egyébként én meg jelezném önnek, hogy nem befolyásolja a dolgot, tehát a cégnek egyébként nem kötelessége tájékoztatni és küldeni, hogy mikor jár le. Akkor most nem értem. Értem, de pontosan értem, hogy mit szeretnél, mondom, hogy jelezni fogom a cégnek, csak én meg tájékoztatni szeretném, hogy nem kötelesség, a jogszabály nem ír elő olyan kötelezettséget, hogy ezeket a határidőkre a cég figyelmeztesse az ügyfeleit. Kíván-e élni azzal a lehetőséggel, hogy a kameránk előtt, hogy akkor tisztázza magát, hogy ezek tényleg egy korrektül működő cég. Én most itt és önnek fölajánlom ezt a lehetőséget. Megbeszéljük, hogy mikor és hol menjünk. Hajlandó ebben részt venni? Na most elmondanák önnek még egyet. Most egyelőre ezt tegyük félre egy picikét, tehát én megmondom őszintén nem akarok, én már voltam a Hír TV-ben, ők is levonták a konzekvenciát ebben. Most nézem, hogy ugyanezen az eBay címen
nem egy darab regisztráció, tehát van itt más. Én 3 darab regisztrációt találok. Tehát magyarra lefordítva a hölgynek akkor 3-szoros költsége lesz? Itt kell eldönteni, hogy ez a dolog, tehát én van lenne más dolgok, tehát nem tudja, meg fogom szakítani a beszélgetést, de én most látom, hogy itt ugyanerről az IP címről, ugyanerről az IP tartományból az egyik, van egy másik regisztráció, meg egy jóval előbbi regisztráció, és ezt tessék a hölgyel tisztázni. Most kár, hogy nem látja a riportalon, de nem, hát azért elhihetem neki, hogy ő csak egyet adott fel? Hát ön azt hisz el, amit akar, én meg mást látok a rendszerbe, tehát ugyanebből az IP tartományból sajnos került fel másik regisztráció is. Azért mondom, hogy tényleg, mielőtt megszakítja a beszél. Előtte is van, tehát amiről beszélt most erről az ID számról, én ebből vonom le a konzekvenciát, és akkor meg kell nézni ezt a papírt. Nyilvánvalóan majd tisztázni fogja ezt, hogy a másik 2 regisztráció, ez honnan megnézni. Még egyszer, más név alatt. Csak annyit kell esetleg megkérdezni tőle majd mindjárt egy pillanat, hogyha megengedi, hogy mennyire a tavaszi név, mennyire ismerős lehet ebbe a dologba, meg van egy olyan, hogy... Hallja ön, mert ki van hangosítva, azért mondom, hallja, itt ül mellettem a hölgy, hogy ő is tudja reagálni. Tavaszi név, mennyire ismerős a tavaszi név? Van olyan, hogy kapcsos. Kapcsos vagy tavaszi név? És ne haragudjon, mert nem kell, mert várnak. Jó? Köszönöm. Talán kíván-e velünk riport? Igen, vagy nem? Oda mehetünk, vagy nem mehetünk oda? Igen, vagy nemet mondjon. Megszakadtunk pont azelőtt, mielőtt ugye arra voltunk kíváncsiak, hogy... Tavaszi meg kapcsos. Tehát ő azt mondta, hogy ugyanaz IP cím, hogy azt jelenti, hogy ezt a e-mail címre, ön még akkor ezek szerint 2 élő hirdetése van. De jó. Tavaszi meg kapcsos. Most az név, vagy jelszó, vagy nem? Hát most ennyit tudhatunk. Okosabb egy picit? Hát nem. Már csomagoltunk, amikor a cég képviselője visszahívott. Még akadt némi közlendője. Aki most panaszosként jelentkezett oda, ezt mi fogjuk jelenteni, és akkor egyértelműen ez menni fog a bíróságra, és majd a hatóság fogja értékelni, hogy ez a hölgy akkor most hány darab hirdetést adott el, mit védett, vagy mit védettünk mi. Tehát én úgy gondolom, hogy nem erre a tévére, ha önök úgy gondolják, hogy ebből műsort csinálnak, hát nekik rajta, tegyék meg, de nyilvánvalóan, mint az előző adásban is, önök beadtak olyan dolgokat, aminek semmi valóság alapja nincs, meg fogjuk tenni. Cáfolja meg. Jó, oké, köszönöm szépen, hogy visszahívott. Elhiszem, hogy nem érdekli. Köszönöm szépen, hogy visszahívott. Én mondom, hogy ezek az ügyfelek, ezeket nem érdekelnek bennünket, mind az érdekel, akik korrekt ügyfelek, és nem az érdekli fel a hirdetést a honlapra, hogy utána panaszolja. Jó. Akkor letagadja, hogy milyen leveleket kapott nálunk, kérem. Jó, köszönöm szépen. Szerintem felejts el a telefonszámomat. Maradjunk még kapcsolatban, én azt mondom, jó? Köszönöm szépen, viszont hallásra. Ahogyan pestiesen mondják, erre gombot varni. Ketten vannak a stúdióban, dr. Zeller Zoltán ügyvéd úr és Bányai Mihály, a panaszfal oldal vezetője, képviselője? Programigazgatója. No, kezdjük önnel. Ön mikor találkozott először ezzel a céggel? 2008-ban írtak be először a panaszfalra egy elég hosszadalmas levelet. A panaszok lényegében mindig ugyanazokról szólnak. Van egy ember, aki örül annak, hogy ingyen hirdethet, aztán hirdetését nem tudja leszedni. Ezt mondhatjuk persze azt, hogy ez a panaszos, ez elfelejtkezett róla, vagy nem nézte meg jól az apró betűket, de hogyha az adatvédelmi biztos azt mondja, hogy nem lehet leszedni, sem 30 nap után, sem 30 nap előtt, akkor azért én jobban hiszek az adatvédelmi biztosnak. Mert ő ezt mondta? Mert ő ezt írta. Tehát önöknek van egy ilyen dokumentum a készítőben. Így van. Tehát az adatvédelmi biztos kifejezetten arról írt, hogy a munkatársa nem tudott lépni erről a honlapról. És mi van még ebben a levélben, amit az ebben a levélben az, hogy jogtalan adatkezelést folytat a cég. Tehát én innentől kezdve nem értem, sok mindenkivel tárgyaltam. Tárgyaltam az APEC-kal, mert hát ha valaki úgy fogad be pénzt, hogy nincs számlakibocsátás mögötte, akkor ezt úgy hívják, ugye, hogy nem, elkerülés. Ja, bocsánat. Ezekkel a finomságokkal mindig zavarban vagyok. Ezek ki vannak nagyon találva. Ám, de van már számlánk is. Ezt nem értem. Van már szám, tehát rengetegen jeleztek a panaszfalra az elmúlt 2 év során. Én azt kértem, hogy próbáljanak olyan levelet küldeni, hogy számlát kapott az illető.